Ezeket a jeleket látod? Tutira tetszel neki? Ha valaki folyton téged néz, vagy mosolyog rád, akkor biztos lehetsz benne, hogy tetszel neki. Vagy ha mindig próbál a közeledben lenni, hogyha például nem tudom, a barátaiddal vagy, akkor ő is oda megy, vagy hogyha látja, hogy sétálsz a folyosón, akkor a közeledbe férkőzik. Előfordulhat, hogy gyakrabban dicsér meg téged, mint mondjuk valaki mást, és nem csak odafigyel arra, amit mondasz, hanem emlékszik is apró részletekre. Ilyenkor mindig gyorsan válaszol az üzeneteidre, és próbálja fenntartani a beszélgetést, hogy soha ne legyen vége. És az egyik legcukibb jel az, hogyha egy picit ideges, amikor körülötted van. Lehet, hogy a hajával babrál, vagy játszik a cipzárjával a polcsiján, vagy valami hasonló. A következő jel az, hogy mindig keres egy ürügyet, hogy tudjon veled beszélgetni, akár a házi feladatról, vagy az időjárásról, vagy bármiről. Ha például nagyon figyelmes veled, és látja, hogy rossz napod van, akkor megpróbál felvidítani egy kis kedves üzenettel, vagy egy öleléssel, vagy bármivel. És az utolsó az, hogyha mondjuk mond egy olyan viccet, hogy jaj, de vicces lenne, hogyha mi ketten csókolóznánk, kézen fogva mennénk akármi, és utána hozzáteszi, hogy csak vicceltem, és igazából Bazira nem is viccelt. Nagyon fontos, hogy tudjátok, hogy az, hogyha valaki piszkál, és csúfol, és gúnytűz belőled, és hasonló, az nem azt jelenti, hogy tetszel neki. Az előbb felsoroltak viszont jelezhetik azt, hogy tetszel az illetőnek. De fontos, hogy ne értsük félre, ha valaki csak simán kedves, az még nem biztos, hogy tetszel neki. Viszont, hogyha ezeket a jeleket így egybe érzed, vagy látod valakitől, akkor az már egy elég erős jelzés arra, hogy bejössz az illetőnek. Írd meg, hogy te észrevettél már ezek közül bármit, valamelyik ismerősöttől, vagy osztálytársattól, vagy akrásodtól esetleg, és legyen csoda szép napotok! Puszi!